Ez egy remek videó lesz, tartsatok velünk. Te jó ég. Szerintem jobb bőrben vagyunk, mint a 2 évvel ezelőtti videóban. 5000-et írjunk fel ilyen social credit bónusznak. Gyerekek, nagyon nagy a baj. Tartsatok velünk! Ez egy jó videó. Nagyon kora. Na jó, srácok, lányok, bud. És akkor még nem beszéltünk az utazás támogatójáról, a NordVPN-ről. Ez egy szponzor. Hol is nincs. Gyerekek, látogassatok el erre a remek reptérre. És titeket is szponzoráljon a NordVPN. És itt vagyunk az olimpiai stadionnál, kívülről is ugyanannyira jól néz ki a cucc. Egyébként madárszaros. Tiszta madár. Azt mondtam. Nagyon izzad a kezem. Ezt is mondtam. Igen. Menjünk között teljesíteni. Nagyon jó. Szép a forma, 3. Na még egyet, ide teljeset. Step in the kitchen. Let's go. Brand new Lamborghini, cop cars. Pistol on my hip like I'm a cop. És akkor megyünk tovább. És ez lesz a vágókép, hogy... Gyerekek, ide mernétek menni? Írjátok meg a kommentekben. Én már rájöttem. Igen. Szerintem nem videózza az ember. Gyerekek, ledraftoltuk a door entrance-t. Hát akkor fáradjunk is be a lakosztályunkba, és ez egy first time reaction lesz, tehát ez a szép benne. Igen. Jézus Mária! Na nézzük. Spray, hogy jó emberhez török be. Nem fogok hazudni, ez a kulcsuk 4-szer nagyobb. Nem, ez teljesen más ez a lap szerintem. Ránézésre. Hát, hogy nem is az, amilyen most bennül valaki is néz. Mert első ember. Bocsánat! Dupla zár. Tripla zár. Jó vég. Audio Jungle. Audio Jungle. Itt akkora szexek lesznek este. Na? Meglepődnétek, hogy hogyan töltjük az időnket az első nap. Újra itt vagyunk ennél a remek tükörnél, szerintem minden reggelig nem fogunk bejelentkezni. Tehát ott tartottunk, hogy éttermek. Útvonal, indulás. Fel. Na jó, tehát most megnöveltük 20%-kal az esélyt, hogy összevernek az utcán. Még egyel felé. Na, először is, amikor megláttuk, hogy 10 euróba kerül a gyrosz, akkor úgy voltunk vele, hogy azért ez lehet, hogy egy kicsit túl van árazva már, mint ez így nem egy megszokott ár érte. Ez egy sok, 4000 forint egy gyrosztálért. Akkor mi nem gondoltunk rá, hogy
Ez egy gyrosztály, az meg. Nézzétek, ez a kezem. Ez, gyerekek, ezt nem fogom tudni megenni. Vagy mégis? Már még ezután megyünk a szupermarketbe. Én beszélek. Szóval már még ezután megyünk a szupermarketbe is, gyerekek. Tartsatok velünk, ez is biztosan egy remek kaland lesz. Jaj ne, milyen üres egy gyroszos táska. Mit kéne ezzel tenni? Hát ilyen útot még nem látott a világ sem. Ekkora dinnye, bazd meg! Láttatok ekkora dinnyét? 800 forintért. Szóval. Na sziasztok! A mai videóban az a lényeg, hogy itt az új hűtő, mert van ital. Vettünk vizet meg dinnyét. Ennek az összértéke, amit itt láthattok benn, 3,5 euró. Úgyhogy gazdálkodj okosan. De ez még nem minden, ugyanis itt van egy bizonyos táska. Hogy mit rejt a táska, az mindjárt kiderül. Azt mondja, hogy egy monster? Micsoda jó ízlés. És még egy monster. Valaki nem szereti a monster. Jó. Nem, ez csak egy Sprite, csak ennyi monster van. Nem! Mert van még egy monster. 4 monster és 35 g protein, boss meg. Azt hiszi, hogy utána megyek. Inkább nézzétek a gyönyörű tájat, gyerekek. Gyerekek, erről lekéstünk, innen akartuk megnézni a naplementét. Köszönjük a NordVPN-nek Nagyon köszönjük a támogatást. NordVPN, másfél év ingyen Uzma Jézusom, ez a víz, ez nagyon prémium íz. Viccen kívül kóstold meg. Ez nem az, amit vettünk a boltba. kurva, milyen Kristályokat iszok, bazd meg. Önnyeti párnát innék. Ennek mi a neve? Ez jó. Ilyen van, hogy Bombay Sapphire Dry Gin with Elderflower Syrup. Az jó. Vagy kérek csak egy mojitót? Az jó amúgy. Nem, mamacitát kérek. Ez nagy. Gyerekek, a szugeráció nem működik. Új módszerekhez kell folyamodni. Hé! Szúra, szeretnék kérni egy mamacitát. Ready? Yes. Yes. We would like Gin Garden Okay. and mamacita. Na srácok, második nap, és most vágni fogunk egy A legélesebb késsel a világon. Azt csinálok, hova viszem? No. Videózod? Timelapse-el, hogy eszed? Én sem tudom, nem is timelapse, csak simán megy. És szerintem a homlokomat veszi fel. Sziasztok! Hello! This is my voice 2 days in Greece. Girosz Mirosz. Ez az abroncs a téglákkal, ugye az azt szimbolizálja, hogy amikor ezt az egészet vágjuk ki a fanti. Gyerekek, én egy wrappet kaptam. Hát, hogy mit kapott a bro, azt nem tudom. Jó étvágyat mindenkinek! És hol a tzatziki szószom, bazd?
vagyunk, taxira váltottunk megint. Az pont jó. Videózom. Gyerekek, ti ettetek már Athénban Mekit? Mert mi most fogunk. És most megtudjuk, hogy milyen. Ott találkozunk. És köszönjük a szponzorunknak, a NordVPN-nek. Használt 5 hónap ingyen. A GUZNÁT kuponkóddal. Na szevasztok srácok, ne kövezzetek meg minket, de Bedurrant a McDonald's. dupla Big Tasty-t fogok enni. Hallottatok már ilyenről? Én még nem. Azt kell, hogy mondjam, hogy az ízek nagyon összeérnek a számban. Kicsit pikáns, enyhén sejmes, és a sajt nyúlékony bennem. Pont olyan. Szerintem jó hírem lesz, hogy a kamerával megyek az arcába mindenkinek. Már pedig elég egyszerű legalább egy embert kifogni, aki azt mondja, hogy ne szerepeljek a videódba. De akkor nem fogja tudni, hogy a NordVPN videójába fog szerepelni. Öcsi! Mivel, hogy még igazi túránk nem volt, Ezért itt a túra. úgyhogy most technikailag egy fizikai túrát csinálunk itt magunknak. Mutatok egy olyat nektek, amit biztos nem ad vissza a kamera, de ez crazy. Amúgy? Nem rossz. No me dice